Az Állatok Világnapján október 4-én a Nyitmikék óvodából is útra keltek a gyerekek. Nem mentek messzire, csak Tiszaörvényre, Budai József tanyájára, ahol ismerős és ismeretlen állatokkal találkozhattak. Talán már az óvodások is ismerik Rónai György kedves versét, amit érdemes az Állatok Világnapján elolvasni. Mondd, szereted az állatokat? A kutyát, macskát, csacsit, lovat s a madarakat. A verebeket, rigót, galambot, pintyeket, akik a földön veled élnek. S bundájuk, tolluk melegében, nekik is van szívük, csak éppen nem beszélnek. A legidősebbek még pontosan tudják, hogy a falusi vagy tanyasi gazdaságokban milyen sokféle háziállatot neveltek elődeink, és mellettük elfértek a ma már hobbiállatnak nevezett kutyák és macskák is. Az óvónénik nagyon ügyesen találták meg azt az örvényi helyszínt, hiszen Budai József tanyáján nem csak a régihez hasonló nagy gazdaságot láthatták a gyerekek, hanem az ismerős háziállatokon kívül ismeretlen, számunkra egzotikus élőlényeket is. Az autóbusz a kapuig szállította az óvodásokat, majd az elemózsia került elő a hátizsákból. A házigazdák is várták a vendégeket, hiszen a kosárkákban mindenféle rákcsálni valót készítettek elő. A 10 órai után a gyerekek egy csoportja kocsikázni indult, a többiek pedig megismerkedtek a tanya élővilágával. Szia, lovacska! Szólt az udvarias köszönés a békésen áldogáló vagy legelésző lovaknak, akik nem csodálkoztak azon, hogy ennyi vidám óvodás látogatta meg őket. A különböző ólakat, ketreceket sorba kellett járni, megállni, megnézni, s több helyen etetni is lehetett az állatokat a gyerekek legnagyobb örömére. A ló, a tehén, a kecske, a nyúl, a többféle sertés, a baromfiak mellett olyan ritkán látott állatokat is megismerhettek, mint az emu vagy a láma. Az emu Ausztrália címer állata, a nagytestű madár a ligetekben, szavannákon él. A láma a tevefélék családjába tartozik, társas, barátságos állatfaj, háziállatként is sok helyen tartják. A tanyán egy bocival is ismerettséget lehetett kötni, a kis állat békésen nézte, hogy az óvodások meglátogatják és megsimogatják. Nagyszerű volt ez a kirándulás a gyerekek számára, hiszen közvetlen közelről ismerkedhettek, sőt barátkozhattak a tanya különleges állatvilágával.